Következőről van szó, a Nádéknak holnap lesz a Dobozi 21-ben ez a második első anarchista nemzetközi kandalló filmfesztiváljuk, amiben ilyen, tudod, a Fireplace Fesztivál, nemzetközi anarchista fesztivál, ami egy azért, és akkor én is készítettem egy filmet. Na itt vagy, Tomi? Tehát, hogy... Páliket kér, kicsi vagy nagy? Nyilván nagy. Miért kér? Jegyezd meg az, hogy külön szólni fogsz, hogyha egyszer majd kicsit kérsz, és addig viszont kérek be. Azt hiszem, hogy nem tudsz leválni a társaságról. Vajóba járunk, éppen beszélgetés nincsen. Na. Ugye, holnap lesz a Nádéknak a Doboziban egy jó kis fesztiváljuk. A Dobozi 21-ben lesz a második első nemzetközi anarchista kandalló filmfesztivál Nádék szervezik, és erre lehet nevezni filmekkel, és én most éppen akarok nevezni egy filmre, és így felvettem azt, hogy többnyire olyan filmek vannak, hogy egy ilyen lobogó tüzet mutatnak egy kandallóban, mert nincsen fűtés a Doboziban. De van, aki mással nevez, az igazán anarchisták, meg a punkok, azok más filmekkel is neveznek. Nemzetközi zsűri van, tehát van benne, az összes doktorandusz hallgatót összeszedte Nádé, Japán is van benne, grúz, stb. És én is szeretnék nevezni egy filmmel, és el is mentem a Tózsizsóhoz, és felvettem azt, hogy begyújt a cserépkályhába, meg van egy ilyen sima videóm is csak arról, hogy lobog a tűz. De nem nagyon találtam rá szöveget, hogy mi a faszt írjak alá, vagy olyan béna az, hogy készítette Madár Figyes, hogy valamit kéne hozzá kitalálni, és... Gyújtott a Madár Fici! Gyújtott a Madár Fici! Gondoltam, hogy felhívlak téged, hogy mondjál még ennél több ötletet is. Meddig kell leadni az ötleteket? Hát igazából most itt a Ricsivel ülünk, így éppen elszívtuk egy cigit, és így nézzük itt a monitort, és rájöttünk, hogy nincs ötletünk. De holnapig kell adni, de jó lenne, ha most mondjál, csak bármit mondjál, mire gondolsz, hát hogyha jó lesz. Film, aztán gyújtott a Madár Fici. Ez magam is jó. Minden egyes tevékenységet gyújtotta, vagy csiholta, ilyeneket kell írni. Minden egyes tevékenység. A vágó az aprította például. Nagyon jó. És így valami hülye reflektálás erről, hogy ez egy anarchista. Mit csinált, aki fényelt ott, vagy nem tudom, mit csinált. Mi az, aki öngyulladás miatt, ha volt sérülés, akkor öngyulladás miatt, aki meghaltak, megkeretnézzétek, ilyen lánynyelvekkel keretnézzétek, amikor megurulnak ha van halottja a filmnek. Legyen. Ez az. Ezt tegyetek, nem lánynyelvekkel keretezzétek. Akkor lesz hogy a vége feliratot menjen ilyen főcímzen, és a végét az is lángolna a vége, és az a szó, hogy vége, az is lángolna. Ez simán. Az a szó is lángolja, hogy vége. Eleje, az lángolja meg a vége is. Okay. Eleje, közepe és vége. Hallod? Legyen 3 felirat. Eleje, az is lángol, közepe, az is lángol, meg a vége. De a vége az egy kicsit kihúny. Ugye összetürkül, elhamosodik. Most hirtelen javasolni. Nagyon köszönjük, Tomi, ez kész, ez itt kurva jó film. Lehet, hogy még majd később hívok a másik filmzőt, de ez most gyorsan feldolgozzuk. Hogyha nagyot mentek. Ha nagy megyünk, gyerekek. Köszi. Ha égett, akkor nem kérek. Ha viszont robbantottátok a nemzetközi zsűrinél a fantázia szabadlakatot levertétek, akkor jöhet. És mindez egy nem magyarul, hanem mondjuk urdul legyen írva, eleje, közepe, vége. Miért magyarul? A tűz az nem magyar. Vagy magyar tűz? Vagy akkor minden nyelven föl kell. Tűz az magyar tűz, a Dunakjai tűz, a Tócsizsnak a cserépkályhája. Cserépkályában, értem? Verőcei Jó, tűz. srácok, hát így valahogy. Jó van, nagyon köszönjük, Tomikám, hajrá! Jó van, találkozunk, gyerekek! Jó van, puszi, szia! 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 Na, ez jó lesz. Jó bizony.